elő van indítva. Sziasztok, most végezni fogunk a haverommal. Sziasztok! Én Sanyika vagyok. Más neven Isti. Igen. Most Készítettem, na, Brothers rendezni fogunk. És ő vévezni. Ezt egy Marakával. Igen, és vévezni fogunk. Igen. Várjátok, csak elkezdtem a partit csinálni. Na, ő indít Isti. Jó. És elsőnek most a 50 vére próbáljuk meg elérni, és Igen, és a következőt majd 100 és a még. következő Stumble Guide videóban 100-ot próbálunk meg. Szóval... Aki akar játszani velünk, azt rendeljen be. Igen. Egyébként itt van egy olyan trükk, hogy ha fanolsz. Megmutatok egy trükköt, hogyha így ízéltek így, és így át lehet bagolni, csak én vagyok, várjatok. Igen. Most, mindegy, hagyjuk, akkor mindjárt mutatom. Gyere. Itt fölülünk, és itt átbagolunk. És így, és nekidessünk a falnak így. És itt, hogyha véletlenül rosszul nyomjátok be egyből, akkor ugratok egyet, és úgy nyomjátok be a tauntot, hogy a felső tüskére vagytok. Én most a fal felett mentem át. És itt át lehet bagolni. Hát, hogyha nem sikerül, akkor nagy baj van, de... Hogyha sikerül, az nagyon jó, de hogyha nem, akkor még vissza tudom menni épp nagyon jó időben. Én mutatom, felugratok és benyomjátok a tauntot, így. Ja. Itt is lehet, hogy... Így. És így a tüskéknél biztos, hogy nem fogtok leszni. Már törhetem a következő labit? Tessék. Már amúgy ez nagyon könnyű így törni. Ne fágtasok, ne nincsen betöltve tauntot. Vagy. Jaj. Akartam, csak elrontottam. Eddig fűfér megvan. Szép volt. Bocsánat. Egy kicsit gusztustalan vagyok. Ugye Márkkal egy osztályban járunk, harmadik C-sek vagyunk, a bemiskolába járunk. Ezt nem mondjuk el, hogy hol lakunk, Márk. Nem baj. 25 év. Nem baj, eddig a fele meg volt. Nem baj. Meghívlak. Gyere be. Isti hívlak. Ő indíts. Nem baj, legalább a fele meg volt. Márk, most először legyen meg a 30, jó? Jó, eddig a 25 a fele meg volt. Jobban mondva. És meg kell csinálni az 50-et. Addig tart az idő egyébként, ameddig meg nem csináljuk a 50 vélet. Nehogy! Nem bírok, emeljenek tudni.
Már csak 20 darab vég kell. Milyen 20? Tesó 40. Mondjuk úgy, hogy 2x40. Valami. Tesó ábeli. Aki... Tesó most... Olyan, ne, tesó nem. Már fölhívom a gyereket. Gyere már! Percesen is te ábele kell majd beszélni, hogy meg lesz 50 millió, akkor majd nem. De már majd mikor beszélsz az Ábelvel? Hát csak meg lesz 50 millió. Azért nem hagyom cserben. Most van. Azért a YouTube csatornán azért érdekel engem. Ja. Nem baj, tesó. Most akkor bírok írni az Ábelnek. Már jössz? Ja. Most. Itt vagyok, nem vagyok, csak írtam az Ábelnek. Várjál, tesó, véletlenül neked írtam. Nem? Sok. Nekem nem értel semmit sem. Már igény van. Tudom. Az átlagolások. Jó van. Hát nem akartam menni a fal mellett. Hát de nem menj át, ennél könnyűen nem menj át a fal mellett, okés? Jó, okés. Hány perc van a videó? Várjál, megnézem. 5 persze biztos. Ja, ott lehet megnézni 8. Akkor még várhat az Ábel egy kicsit. Miért? Hány perces lehet? Hát bármennyi. Hát óráig biztos, hogy kell küzdködnünk. Mert anyukám nincs itthon, szóval nem mehetek át az Ábelhez. Ez most egy kicsit jöhet. Ilyen vagyok, mint szóval így is lehet megoldni, csak most milyen vagyok, de meg így is. Szóval ez meg volt. Ami most sikerült. Ne! Azt a rohadt! Tesó, ez túl Ott véletlen. menni a fal mellett? Véletlen, tesó, mert nem is akartam, azt véletlen átmentem. Tesó, mindjárt megmutatom. Azon ugye abban, meg ilyen egyes, ilyenekbe, aminek most nekiugrottam, ott át lehet bugolni. És nem mutatom, hogy így is lehet bármilyen, csak most béna vagyok. Várj, mindjárt mutatom. Tesó, mindjárt mutatom. Csak most béna vagyok, ugye. Ugyanígy tudhatjuk. Szóval mindjárt mutatom. Így is át lehet bugolni, meg mindjárt megmutatom. Meg... Ez most nem látszott annyira, de mindjárt megmutatom. És olyan nagy szálba vagyok. Nice. Jó, gyere! Ennek legjobb. Már olyan jó vagy. Mindjárt mutatom, meg
Most nem sikerült, de tudjátok ezt, hogy lehet meg átbegolni. Ennél is át lett vele, és bármennyi fal át lett begolni, csak ügyesnek kell lenni. Meg hogy ne lökjön vissza, ugye. És én egyszer annál rontottam, hogy a 30-ra is fel akartam ugrani, és nem sikerült. Már nem sikerült, mert rosszul ugrottam föl, mert ott voltam a fal előtt. És most nem menj át a fal mögött, meg ne próbálgassák mert nem fog. Sok, egy óráig fog tartani. Már beállította be a csatornának tagságot? Még nem. De hogyha akarod, akkor beállíthatom. Mikor fogunk majd live-olni? Hát elsőnek egy 50 feliratkozós live lesz, meg egy 10 feliratkozós live. Egy 5 feliratkozós, vagy nem, egy 50 feliratkozós live lesz, meg egy 100, meg egy 1000, meg a 100 után 500 jön, és a 500 után 1000. De festek ezeket a pontokat, és nem áll, ez írott. Már mindjárt meg lesz a 30. Nem a vévünk, mert nekünk, hogy 100 valamennyi a vévünk. És úgy eléggé bénák vagyunk ahhoz képest. 143 a végünk. Neked 30, let's go! Már neked nem jött a anyukád? tessék? Neked nem jött a anyukád a vizére? Nekem nem, mert dolgozott. Ne, tesó. Már töröm el a bit, jó? Töröm. Jó, tesó. Okes. Oké, és még töröm. Úgyis át lehet megolni, hogy felugrunk igazából. Biztonságosabb szerintem. Mikor az a vége? Kifűt alakít. Ahogy én most kifűt alakított hallgatom. Tényleg? Aha, csak nincs rajtam a füles. Az nice. Hát csak nem a kiflit. Tesó, de hülye vagy. Ne, tesó. Ne. Én vagyok a legjobb. Kivéve Jungle-icsen kívül. Hú, tesó. Nem a következő videó lesz az, hogy ne csináljuk a 100 vévet, hanem egy... Szerintem lesz egy előtte egy Counter-Strike, ez egy cségos, és utána jön a videó. Na, de majd az első live-ban mit fogunk streamelni? Live-olni. Nagyon nem Brawl Stars-hoz nem bírunk, akkor Forti. Jó. És majd a 100 feliratkozós az majd izé. Az majd Stumble Guys. Oké, legyen az. Na mindjárt meg is van 50 vév. Ja. Akkor leállítom, hogy... De miért állítod le? Hát mert meg lesz 50 vév. Megvan, akkor... De vigyük már. Vigyük még el. Akkor még elvisszük valamelyik. Addig bírjuk. És ha kiesünk, vagy valamikünk kiesik, akkor... Felugrottál fejemre. Megdöntjük a világrekordot. Ja. Szerintem 200 évben még gyakorolni kell. Dön, dön, dön. 55 év, akkor megpróbáljuk elvinni, ameddig bírjuk. Jaj, legalább egy 90-ig vagy 100-ig. Hát, hogyha 100-ig, akkor nem is lenne 100-as videó, hogy 100-at megcsináljuk. Nekem szokott, amikor megnyomom a tauntot a tüskén, akkor nekem szokott ilyen izét adni. Na, 60 vév. 60. Mint a futásnál, tudod.
A izét a sima órán. De soha nem lestem. Futásra nagyon izgulok. Te is. Én is. Meddig visszük, mert ha meg lenne a 100-ig, akkor el sem vinnénk 100-ig. Még már gyorsult egyet a izé, szóval most már nehezebb fölmenni a izére. Akkor föl kell ugrani 3-at. Onnan nehezebb fölmenni. Ja. Hát igen. Mert gyorsabb lesz, és ugye akkor... Mikor jön ki a izé Block Dash Team? De csak remélem, hogy nem kapcsolom a mikrofonon. Jó, be van szerintem. Beljebb rakom, hogy jó legyen, jobb legyen. Itt jön Normi gyerek. Ez meg de idióta vagyok. Nem baj. 70 wave, let's go! Na, sziasztok!